Nagy tisztelettel köszöntöm a kedves nézőket, a román futszálbajnokság második vonalából következik Alexandria városából a Rosiori de Vede Infopress udvarhely mérkőzés. A játékosok művész névvel vagy művész néven szerepelnek, ez viszont nagyon szép volt. Marius Pörván került helyzetbe a második perc végén. Tuleu gól! És vezet a Rosiori de Vede. Rosiori de Vede, csak úgy, mint Alexandria, Teleormán megyében található Romániában, Románia déli részén. Újabb kontratámadás, és egy újabb helyzet, és egy újabb gól. Szól a játékosainak, hogy ne rohanjanak föl, ne menjenek föl. Ezúttal is, ha úgy tetszik, akkor támadásban kapott gólt az udvarhely, vagy támadásból kapott gólt. Nézzük, hogy hogyan reagálnak a székelyek erre a kihívásra. Fodor lőtt kapura. Csak az udvarhelyi oldalberúgás következik, hát volt már sarokrúgás is. Akkor sem voltak sokkal sikeresebbek a székelyek. Ott a lövés! Gyönyörű gól! Említettem önöknek, hogy a marosvásárhelyi tornára nem ment el a Metropolis. Egyenlítési lehetőség, és ki is egyenlít. Miklós 2-2. A zöld asztalnál az Infopress 3-0-ra megnyerte a találkozót. Kikapott a Csakló Pietrajamstól 5-2-re. A harmadik fordulóban aztán 8-4-re verte a marosvásárhelyi együttest, majd kikapott 7-3-ra a Dava Deva csapatától. Jó a csel, és ott egy hátvéd el is csúszott. Ügyes támadás, és ismét Buska véd nagyot. Miklós. Elvették tőle a labdát 2-2 ellen. Jó a csel, és mellé. Tartsafalvi. Tartsafalvi indítása rossz helyre. De most nézzük ezt a támadást, aztán folytatom a gondolatot. Pörván, Pörván! Oldalálló. Csinált két olyan lövőcselt, amitől én is elfeküdtem itt az alámondóban. Azt látjuk, hogy Marius Pörván ügyes kis játékos, és hát Tartsafalvi jó kapus. Elfekszik ott a hosszú saroknál, nem tudnak neki gólt lőni. Szabadrugás kifelé. Hagylövés. Pörván adja el. 3-2 ellen. Gyönyörű volt, fantasztikus támadás volt. Nézzük meg még egyszer. Itt van ez a lövőcsel. Nem haladt túl a gólvonalon. Miklós hozza a labdát, és Kacsuk Krisztián szerez gólt. Először vezet a mérkőzésen az udvarhelyi csapat. Simon. Lögdösték hátulra rendesen. Na, ez is nagy helyzet, be kell rúgni. Nem sikerült. Mihály Szapolán is a pályán. Fantasztikus cselsorozat volt ez is. Hát nagy szerencséje volt itt végül is Gadzsunak. Nem volt szerencséje, nem rugott gól, de oda pattant a labda hozzá. Most is megkapja a lehetőséget. Pörván. Szeptember 18-án rendezték meg Marosvásárhelyen. Itt van még egyszer a szabálytalankodó játékos, Mihály Szapolán. Lövőhelyzet, és Tartsafalvi hozzáér. Bekéru lőtte rá. Van szabad ember a túloldalon, a labda azonban nem jut át a másik oldalra. Tuleu, és gól! 3-3. Ő szerzett vezetést a Rosiori csapatának, most ő egyenlít. 3-3 a találkozó állása. Gyönyörű egyéni akció, Buska, ez szerintem láb volt, nagyon szépen hozta itt a bal oldalon Fodor Attila.
Hosszú és jó indítás. Tőló nem tud labdát szerezni. Hát ez káprázatos volt. Erre szoktuk azt mondani, hogy gólt érdemelt volna. Pörván! Pörván! A kapu felé fordul, és egy újabb gól. Nikolai Tudorel. Izgalmasan alakulnak itt a dolgok. Pörván, és a hosszú sarokba küldi Nikolai Tudorel. Újabb gólhelyzet, Tarcsafalvi. Szopolán! Miklós kerül a földre. Szabadrugás kifelé. Ketten is támadták. Miklós. Még egyet tol rajta, éppen csak, hogy mellé megy. Ez lökés volt szerintem, a játékvezető szerint mehet tovább. Egyenlítési lehetőség, és sikerül is kiegyenlíteni. Miklós a gólszerző, 4-4. Újabb helyzet. Nem sokkal ment mellé. Simon ment a jobb oldalon, aztán most már középen tűnik föl. Simon mellé! Ez minimum sárgalap. Miklós került a földre. A játékvezető föl is mutatja a sárgalapot a szabálytalankodó játékosnak. Hát mondjuk ketten is gyötörték ott Mukit. Pörván várja ott a hosszú saroknál. De mondjuk ez a megmozdulás is megérne egy sárgalapot, az én megítélésem szerint. Pörván fogja legurítani. Megpattan, és sarokrugás lesz belőle. Nem tudjuk, hogy kicsoda. Tarcsafalvi. Itt megtaposták Tarcsafalvit. A könyökét, a kézfejét fájlalja. Begyűjti a Rossi DVD a 6. szabálytalanságot is. Ismét vezethette át az Udvarhely. Rözván Buska vele szemben. Miklós, és beakad. 5-4. Főleg kispályás fociban, a helyi minifoci bajnokságban. És ez is beakad. 5-5. Azon nyomban egyenlít a Rossi DVD. Boyer várja. Aj, de szép! Krisztián Bekeru. Hát ez gyönyörű volt. Tarcsafalvi. És mekkora passz, és szép befejezés. 6-5. Ő a mezőny legeredményesebb játékos, a 4 gólos most már. Miklós. Miklós a jobb lábán, és aztán a labda hosszú sarokban. Nem igazán értem Diakonut, hogy miért nem támadta Miklóst. Az óra áll, és most telik le a 20 perc. A Duda szó az Infopress Udvarhely Rossi DVD futszálmérkőzést a román másodosztályból. Az első félidőt követően íme ez a helyzet. Az Infopress Udvarhely 7-5-re vezet a Rossi DVD együttese ellen. Ne hírjuk le a Rossi csapatát, vagy írjuk le a Rossi csapatát? Most már Fodornak is van egy gólja, Miklósnak egyenesen 5. Nagyon szép kis gól volt egyébként. A magyar válogatottnak, a magyar futszál válogatottnak még mindig nincs szövetségi kapitánya, még mindig nincs programja. Miklós hagyja ki. Az olaszok 4-2-re verték a cseheket. Pörván! És a labda mellé megy. A 13. helyet Hollandia szerezte meg, miután 3-1-re legyőzte Romániát. 3-1 ellen, és ez is gól. 9-5. Hát innentől kezdve már csak az a kérdés, hogy
az udvarhelyek hányat akarnak lőni. Ez mindenképpen csalódás. A brazil válogatott Brazíliában kap ki a spanyoloktól. Gyakorlatilag január óta nem játszott tétmérkőzést. Helyzet, 9-6. Mindenképpen jó lett volna elmenni Annapolisba, hiszen nagyon komoly mezőny jött össze. Eddig jó. Miklós nagy labdája. Talán ez volt a mérkőzés legszebb gólja. Alárúg a labdának. Nagyon szép gól. Az volt talán az elmúlt bajnokság legszebb találata. Olyan milyen lesz ez? Egyáltalán gól lesz belőle. Nem lett belőle gól. Dénes jött. 3-2 ellen, pazar gól. 11-6. Fodor. Elindul Fodor. Remek labdát a túloldalra. Fodor. Pörván. És a kapufáról kijön. Pedig ez is nagyon szép akció volt. Mihály Szopolán és Pörván hozta össze. Boyer kap sárgalapot. Dénes. Hatalmas labda. Andrássy Csele nem jön be Buska mellett. És ez is góllal fejeződik be. Fodor. 12-6. Kapus cserélt Botorok János. Tartsa Favi egy picit pihen. Itt van Miklós, leteszi. Csupán egy gólt tudott szerezni a második játék részben Bereket csapata. Itt a második. Itt van Szopolán gólja még egyszer. Ha minden igaz, Pál Zoltán védi az Infopress udvarhely kapuját. Simon vissza Miklósnak. Miklós, Simon! És kapufa. Belekapott még Buska, és végül is a kereszt lécről jött vissza a labda a játéktérre. És ott Nikolai Tudorev jutott be is a pályán. Hogy a keretben Oprel Konstantin és Oprel Laurențiu. Miklós! És belerúgja Buskába. És még mindig ott van. Gadju jön mellette. Gadju a hosszú sarok felé. És talán ez a meccs utolsó gólja. 13-7.